Vége van, kicsi. Köszönjük szépen. Vége 2 van, kiló kicsi. krumpli. Vége van, kicsi. Ő Mencer Tamás, a Fidesz politikai kommunikációs igazgatója, egy volt sportriporter. Ragyogón süt a nap, éjszikrázik a fény. És mosson fogat, mert tiszta rühes a szája, államtitkár úr. Forduljon oda a kamerához, habzik a szája, államtitkár. Hívjunk rendőrt, miért nem most fogat, államtitkár úr? Miért ilyen fehér mindenhol a szája? Van nálunk egy zsák krumpli, államtitkár úr, tudjuk adni. És minden Weber csicska is, vagy csak hogy ilyet is mondjak. Orbán Viktor államtitkára. Mi van veled? Szeretnénk bemenni ide, ahol azt beszerem. Most szúrunk ki. Orvosra van szüksége. Először mosson fogat. A habzó száj az egy rossz betegségnek a jele. Egy bukacs sportriporter, egy bukacs családbarát. Én értem, hogy az a cél, hogy megüssem, nem fogom megütni. Köszönjük szépen, viszontlátásra, mehetsz vissza Rogán Antalhoz. A krumpli ott a kocsiba is kiveheted, jó? Vége van, kicsi. Ez egy súlyos állapot, államtitkár úr, de a fogmosást még mindig javaslom, jó? Köszönjük szépen. Köszönjük szépen Mencer Tamásnak, most már haza lehet takarodni. Köszönjük szépen, viszontlátásra. Kicsi. A miniszterelnöknek azt mondja, hogy kicsi a 168 cm. Milyen nyelven beszélsz, hogy külügyi államtitkár voltál? Mencer Tamás, ön örökre leírta magát. Ma van, vége van. Maga karrierjének ma vége van. Férfinak éreztem magad, senki nem segít rajtad. Segíteni? Rajtad kéne segíteni. Szerintem raknak rád, nincs egy zubbonyt is. Picit menj már hátrébb, mert szeretnénk beszélni, jó? Ne üljél már az arcomban, menjél már innen, jó? Viszontlátásra, köszönjük szépen. Ez garázdaság, amit csinálsz. Ez garázdaság, ez Magyarországon szabálysértés. Akkor még egyszer elmondom, garázdaság. Üvöltözik, lögdösödik, 3 éves gyerekek alszanak a földön. Viszlát. Jó fogmosást. Küldünk majd egy fogkefét. Subscribe. Please Subscribe. Please subscribe.